Egyre tartósabb melegre készülhetünk a következő hetekben az előrejelzések szerint. A növekvő hőmérséklet egyre több kerékpárost és motorost csal ki az utcára. De nem csak pozitív hozadéka van a hőségnek, ilyenkor az autóvezetők ingerlékenyebbek és türelmetlenebbek lesznek. Dudálással, kiabálással, esetleg rosszabb esetekben büntetőfékezéssel próbálnak az igazuknak érvényt szerezni. Hát ezt ajánlom, hogy kerüljék el, mert fokozza a veszély lehetőségét a közlekedési szituációkban. Arról nem is beszélve, hogy a büntetőfékezés bűncselekménynek, közúti veszélyeztetésnek számít akkor is, ha nem történik baleset. Akár már a helyszínen elvehetik a sofőr jogosítványát a rendőrök. A szóvivő arra is felhívta a figyelmet, hogy ezeken a meleg napokon senkit ne hagyjanak az autóban őrizetlenül, mert akár tragédiával is végződhet az ilyen eset. Abban az esetben, hogyha ilyet tapasztal valaki, akkor azt kérném, hogy az általános segélyhívószámon, a 112-es segélyhívószámon tegyék meg a bejelentésüket, és rendőrség haladéktalanul intézkedni fog ezekben az ügyekben. Badics Zoltán azt is kiemelte, senki ne hagyja a gépjárművében a slusszkulcsot, akkor sem, ha a saját háza előtt parkol vele. Az autót lehetőleg az autó használója úgy hagyja őrizetlenül, hogy azt lezárja, és nem lezáratlanul, úgyhogy benne hagyja az indítókulcsot, mert ez akármennyire is furcsa hangzik, ez egy kressz szabálysértésnek minősül, és szabálysértési eljárást vonhat maga után. Emellett fennáll annak is a veszélye, hogy egyszer csak valaki elköti az autót. A közelmúltban több olyan eset is történt Tolna megyében, hogy egy unatkozó vagy akár ittas jogosítvánnyal nem rendelkező kiskorú elvitte az utcán található gépjárművet, mert ő kocsikázni akart. A szóvivő óvatosságra és türelemre inti a lakosokat.